A sikeres kivitelezés már az első kattintással elkezdődik. A Gelashop webáruházban minden egy helyen megtalálható a professzionális nyílászáró beépítéshez. Saját fejlesztésű Gelapur és Gelex rendszerek, beépítő kiegészítők és szakmai megoldások, amelyek tökéletesen együttműködnek. Egyszerű keresés, gyors rendelés, megbízható rendszerek és kompromisszumok nélküli minőség. Gelashop, ahol a szakmai megoldások otthonra találnak. A tökéletes nyílászáró beépítés a megfelelő alátámasztással kezdődik. A Gelapur hőhíd megszakító toktoldó stabil alapot biztosít az ablak számára, míg a Gelex hőhíd megszakító párkányfogadó gondoskodik a külső párkány pontos és hőhídmentes fogadásáról. A pontos méretrevágást szintezés, mechanikus rögzítés és a hézagok purhabos kitöltése követi. Az eredmény egy tartós, precíz csomópont, amely hosszú távon is megbízható működést és kiemelkedő hőszigetelési teljesítményt biztosít. Nagy üvegfelületek, tolóajtók, földig érő nyílászárók. Ne engedd, hogy a hideg betonra kerüljenek. Ismerd meg a Gelapur toktoldót. A kétoldali 15 mm-es MFP lap masszív, teherbíró szerkezetet biztosít, miközben a belső XPS mag megszünteti a hőhidat. A felső lap garantálja a tökéletes légtömör csavarozást, a fix 125 centis elemek pedig egyszerűen egymás mellé sorolhatók. Válaszd a maximális stabilitást és a hőszigetelést egyben. Rendeld meg a profi alátámasztást a gelashop.hu oldalon. Hőhíd nélkül stabil párkányfogadással. Ez a Gelex, az ablak alatti kritikus csomópont tökéletes megoldása. Rendkívüli erejét a nagy sűrűségű XPS hőszigetelő mag és a masszív Purenit erős fogadólap kombinációja adja. Garantálja a prémium minőségű tartós alátámasztást, miközben a gyárilag kialakított kifelé lejtés azonnal elvezeti a vizet. Válaszd az energiahatékonyságot és a gyors, egyszerű beépítést. Rendeld meg most a gelashop.hu oldalon. Tudtad, hogy hiába vásárolsz prémium minőségű 3 rétegű ablakot, ha a legfontosabb ponton elbukik a rendszer? Nézd csak, ez itt nem díszkivilágítás. Ez a hőkamerás felvétel megmutatja a fájdalmas igazságot. A hiányzó szigetelés és a hőhíd egyenes út a penészhez, a hideg falakhoz és a csillagászati gázszámlához. Ne hagyd, hogy a pénzed az ablakon repüljön ki. Válaszd a Gelaterm építési rendszereit. Keresd a gelashop.hu-n.